Először is nézzük meg, hogy milyen kellékek kellenek a horgászathoz. Horgászbotnak elsősorban nagyobb testű halakhoz egy 50-100 g-os botot használjunk, amely természetesen karbonanyagból készüljön szikgyűrűvel. Ez rendkívül fontos a dobások mennyisége és nagysága véget. A parafanyél jó fogást és csúszásmentes fogást biztosít. Orsónak természetesen rendkívül finomfékű, precíz futású orsót használjunk. Ezt a horgászorsót azért szeretném bemutatni önöknek szétszedve is. Ez egy rendkívül új, mondhatnánk úgy, hogy nem csak külalakjába, hanem technikai megoldásába is az orsók királynője lehetne. Rendkívül szép, esztétikus, 10 golyós csapággyal készült tűgörgős villámzáras pergető orsó. Technikai megoldásában rendkívül egyedülálló, nagyon ritka, hogy ilyen orsót készítenek, aminek ferdefogazású féktelen csigás hajtóműve van. Természetesen a kornak megfelelően meg tudták oldani ezt az orsót kétsebességes tengelyemelővel, aminek ugye az a jelentősége, hogy fonogyinorral is tudunk horgászni, nem dob gubancot. Az orsó fémházzal készül, a dobjába 2 golyós csapágy van és plusz bronzperselyen fut. Titán bevonatokkal van ellátva mindenhol, a felkapókar görgője és a dobpereme is, ez mind azért van, hogy minél nagyobbat tudjunk dobni. A horgászorsó után térjünk át a műcsalikra, amelyek rendkívül fontosak a ragadozó halak horgászatába. A ragadozó halak horgászatánál nem lehet elsősorban kijelenteni, hogy valamelyik csali, akármelyikre mutatok, hogy ez minden időszakban bármikor fogós. Mindig a napszaknak, a víz színének, az időjárásnak a függvénye ez, hogy milyen műcsalival horgászunk. Szeretnék egy újfajta műcsalit bemutatni önöknek. Ez egy műanyagból készült műcsali, végig van drótozva, ami nagyon-nagyon érdekes rajta, különböző mélységekre megy, természetesen a csőr nagyságától függően. Ez a típus 3 méterre megy, ez a típus 3,5 méterre, és ami a hazai piacon eddig igen ritka volt, hogy akár 8 méter mélységbe is lemegy ezzel a nagy kanállal. A wobblereknél még elő szokott fordulni nagy testű hal fogása esetében, természetesen ez elsősorban harcsára értendő, hogy a jó testű harcsa szétszedi a kulcskarikánkat vagy a horgunkat. Ezt a műcsalit 3-szoros erősségű horoggal szerelik, és olyan kulcskarikákat raknak rá, ami a legnagyobb terhelést is kibírja. Különböző méretekben vannak ezek a kulcskarikák természetesen a wobblereken, 45 és 60 kilós szilárdság, szakító szilárdságban. Ezek nem nyílnak ki, nyugodtan horgászhatunk nagy testű halakra is.